Subaru meg egy Seat. Itt a Fertőzte Miklósi éjszakában. A szezonnyitó versenyünkön a DJ sátorban pedig DJ Geri nyomatta a zenét. Nálunk pedig kifulladási, gyorsulási verseny. Időt mérünk, timespeed van. Ez már csak egy just for fun kihívásos versenyek. Maximum, mint a őskorban lehet fogadni pénzbe a csajban. DJ Geri nyomatja a zenét. Aki ilyen szomjas a Grácia étterem, még mindig itt van, lehet kajálni, piálni. Jó étvágyat mindenkinek. Aztán meg igyatok, aztán gyerünk bulizni. Aki még szeretne gyorsulgatni, mint például a Diesel Passat, meg az E30-as BMW, akkor lehet feljönni a pályára. Időt mérünk, timespeed van, de ez már csak ilyen bulifutam. Just for fun. Szépen füstölt a Passat. Való füstöl, kíváncsi vagyok, hogy az enyémnél jobban megyen. Enyém 16 ugyanilyen mocival. Nézzük ez a Passat mennyit megy. Nyolc 16-ot ment a Passat. Érted? Jön egy turbodiesel 2-es Golf és egy turbodiesel 3-as Golf. Jön egy E30-as BMW és egy 3-as Golf. Ha jól hallom, egy 9-es turbodiesel. A DJ sátorban pedig DJ Geri nyomatja a zenét, a gráciaétterem.hu.